Sziasztok! Megnézzük, hogy a valaha szeretett kedvessel mi a helyzet most. Mi van vele, mire gondol? Gondol-e rátok? Vágyik-e utánatok? Úgyhogy lássunk is hozzá. Nézzük meg, hogy jelenleg mi az ő helyzete. Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről? Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről? Ennek a valaha szeretett személynek mi a jelenlegi helyzete? Egy biztos, hogy ő valami ilyen szituáció mellett nagyon is kitart. Függetlenül attól, hogy milyen veszteséget, főleg milyen lelki veszteséget él meg, mégis úgy érzi, hogy neki egy bizonyos szituációban ki kell tartani. És tulajdonképpen erről nem is beszél senkinek sem, mert nem mer, fél erről beszélni, hogy ő benne ez milyen veszteséget is okoz ez a szituáció, amiben ő viszont ott van. Tehát lelkileg ő mást él meg, és mást mutat a világ felé. Na de akkor megnézzük, hogy mitől fél, vagy kitől fél ez a személy, a szeretett személyed. Mi az, vagy ki az, akitől fél ő? Miért fél ettől? Miért fél ettől a... Mi ez az üzenet itt? Kivel és mit szeretne beszélni? Hát a félelmei az egy olyan személy miatt, vagy igen, az aggodalmai inkább úgy gondolom, olyan személy miatt van, aki kicsit tőle idősebb, lehetséges, hogy a környezetében van, de mindenképpen elég szoros kapcsolatban vannak, aki bárki lehet, és még azt is jelentheti, hogy attól fél, hogy a jelenlegi helyzete az egy hosszantartó magánnyá változik, ami még nem az a stádium, hogy nem lát kiutat belőle, de az is lehetséges. Mert hogy itt van a másikra, amit rákérdeztem az üzenetre, hogy milyen félelmei vannak, mi az, amit nem tud elmondani, és amit nem tud elmondani, amit nem tud kifejezni, az az, hogy ő nagyon szeretne hogyha úgy változnának a dolgok, hogy kellemesebb lenne a mindennapok, az életnek a mindennapi megélése, de ebben akadályoztatva van, és nem is kicsit van akadályoztatva, hogy ezt ő így megélje. Pedig nagyon is vannak benne olyan vágyak, olyan tüzes, szenvedélyes gondolatok, érzések,
hogy ő találkozni szeretne valakivel, akiről azt gondolja, hogy az is ugyanolyan szomorú, mint ő, és ugyanolyan magányos, mint ő, aki lehet, hogy úgy gondolja, hogy hátat fordított neki, vagy ő fordított hátat neki, vagy egymásnak. Szóval bármelyik lehetséges. Tehát, hogy te fordítottál hátat, vagyis hát az a személy, akire itt utal, vagy ő fordított hátat, vagy mindketten hátat fordítottak egymásnak, viszont az látszik, hogy nagyon szeretné, hogyha úgy változnának a dolgok, hogy újra együtt örvendezhetnének a mindennapoknak. Megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a veszteség az ő jelenlegi helyzetében. Mi az a veszteség, amit ő annak él meg, hát mondom, hogy ő lélekben egy nagy gyászt él meg, mert itt arról beszélnek a lapok, hogy ő lezárt egy szerelmi kapcsolatot, de ezt ő nagyon gyászolja. Tehát kitart valami mellett, ami valami látszat, félelmekkel, mindennel egyetemben, amit lehetséges, hogy itt ugye, mint egyik verziót mondtam, hogy itt az özvegyasszony egy olyan személyt jelöl, aki rá nagy befolyással bír, és ennek az oldalnak, vagy ennek a személynek azt mutatja, hogy ő lezárt, és ott van, és ott kitart mellett, ugyanakkor pedig itt. Ezek a lapok meg azt mutatják, hogy ő bizony nagy fájdalmat él meg egy lezárt szerelmi kapcsolat miatt. Hát megnézzük, hogy akkor min gondolkodik, mert ha ez a jelenlegi helyzet, akkor biztosan vannak neki gondolatai is, nem is kevés lehet, ha ilyen kettős arcot mutat a világ felé, mert ebből egyértelműen az jön, hogy ő kitart a jelenlegi állapotában, de egészen más van bent, mint kint. No, akkor lássuk, hogy milyen gondolatai vannak ennek a valaha szeretett személynek, milyen gondolatok foglalkoztatják őt. Mi az, ami foglalkoztatja? Szeretne valamilyen távolságot megszüntetni, lezárni, befejezni. Szeretné, hogyha váratlanul úgy alakulnának a dolgok, hogy jó irányba, hogy végre lenne egy normális, jó kapcsolata. Ugye az előbb is pont ez jött ki, hogy ez az ő vágya, erről ábrándozik, mert hogy veszteségként láttuk az előbb nála, és itt megint előjön a gondolataiban, hogy ezen a kapcsolaton egy befejezésen ő sokat agyal. De lássuk, mit jelent itt a halál. És a tolvajra is kérnék még. Valamiért egy vers jutott így most hirtelen, egy vers sor pontosabban jutott most így eszembe.
lehet, hogy csak a címe, vagy így kezdődik, nem is emlékszem már magára a versre, csak az jött, hogy egy eltűnt szerelem sír emlékére, amikor kihúztam a szerelem lapját, és igen, a tolvaj a halállal és a szerelemmel, a gyermek, a lelkész és az állandósággal. Olyan, mintha ő azon gondolkodna, hogy volt neki valaha egy szerelme, lehet, hogy egy titkos szerelme, tulajdonképpen az is lehetséges, hogy egy tiltott, titkos szerelme, ami véget ért, viszont olyan, mintha ez mélyen legbelül valami új dolgot nyitott volna fel benne. Egy újjászületést, egy új kezdetet indított volna el benne. Lehet, hogy ez a nagyon nagy fájdalom, amit ennek a szerelemnek az elvesztése okozott nála, ez valahogy őt belül változást generált volna, valamit megváltoztatott. De lássuk, hogy a házasságról itt még milyen bővebb információt kapunk, ennél a valaha szeretett személynél, hogy a házasságról mit kapunk. Itt megint úgy jött ki, mint az előbb a helyzetnél, hogy van valaki az életében, a környezetében, akinek szerepe van ebben a kapcsolatban, viszont a kevés pénzzel és a levéllel ez olyan számomra, vagy azt mutatja, hogy ez olyan, hát van ez a személy, azért van, hogy legyen. Azért van, hogy uralkodjon, azért van, hogy megmondja azt, hogy mit kell tenni. Tulajdonképpen azt az anyát érzem én, aki mindent is megmond és előír a családja számára. Aki nem tudja azt a változást megélni az életében, hogy amikor felnő a gyereke, akkor engedje, hogy menjen, hogy szabadon döntsen. És most valahogy ennek az anyának az energiáját érzem itt, tehát egy olyan nőt érzek itt ebben a lapban, aki akkor is meg akarja mondani, mi történik, vagy mi történjen, hogyha tulajdonképpen ahhoz már neki semmi köze nincsen. És ez nagyon is összefügghet ezzel, hogy itt sírat egy kapcsolatot, ami elmúlt, ami megszűnt. Jó, akkor megnézzük, hogy milyen érzései vannak, bár itt a gondolatok és érzések eléggé keveredtek nála, de lássuk azt, hogy milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek, milyen érzései vannak neki. Jelenleg mit érez ez a valaha szeretett személyetek? Mit érez ő most? Ahogy raktam ki, jött is már hozzá az információ, hogy neki választania kellett a szenvedélye és az otthona között. Neki választani kellett. Az otthon itt most jelenthet konkrétan lakhelyet is, de jelenthet családi mintát is. És ezzel a választással
szerencsétlennek érzi magát, de nem olyan értelemben, mint ahogy itt a szerencsétlenség van, hanem úgy érzi szerencsétlennek magát, hogy azzal, hogy választott, vagy hát ezt a választást ő meghozza, akkor azzal ő elveszíti azt a szerencsét, azt a támogatást, amit az élet számára produkált eddig, vagy amit az élettől kapott eddig. De akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a bíró, hogy mi ez a döntés, vagy döntése egyáltalán, vagy bizonytalanság. De a bíró mit jelent itt? És a szerencsétlenségre is kérnék szépen. Hát a bíróra, ami kijött, ez a sok negatív lap, ez olyan, minthogyha ez a döntés, folytatódna ez a része. Tehát ennek a döntésnek a következtében tulajdonképpen minden fény eltűnt az életből, és itt a szerencsétlenségre kijött a halál és a szomorúság. Tehát minden fény eltűnt az életből, és csak a szomorúság és a gyász maradt neki. Hát érzések szintjén ezt én meg a tolvajra is kérnék még, hogy mi az, amit még erről tudhatunk. Nagyon sokat gondol arra, hogy szeretne erről beszélni valakivel, kivel szeretne beszélni. A szerelmével szeretne beszélni. Nagyon szeretne erről beszélni, arról, hogy eltűnt az életéből a szerencse. Ezt érzi. Jó, akkor megkérdezzük, hogy te vagy az? Te vagy ez a szerelem? Rád gondol esetleg, amikor a szerelmére gondol? Akkor úgy kérdezzük ezt meg, hogy mit gondol rólad? Mit gondol rólad? Mi az, amit ő rólad gondol most, hogy vége a kapcsolatotoknak? Mi az, amit ő rólad gondol? Ez a valaha szeretett személy. Veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak? Olyan jó volt veled lenni. Az otthon melegét és azt a kapcsolat biztonságát adtad neki, tele újdonsággal, tele reménnyel, amit ő korábban el sem tudott képzelni. Ezt, ahogy így raktam ki a lapokat, ez a történet így, vagyis hát, mint hogyha így valaki mondta volna bennem, vagy szóval ezt így most így, mint a tolmácsoltam volna valakinek a gondolatát, de ez volt, és ezt érzem, hogy amikor rád gondol, nagyon boldog érzést érzek, ahogy a lapok is mutatják, hogy ez egy nagyon, nagyon örömmel és szívesen gondol arra, hogy ti voltatok egymásnak. Mit jelent itt a házasság? Még erre rákérdezek, hogy mit jelent itt a házasság. Ez egy ajándék volt a veled való találkozás az ő életében, ez egy nagyon nagy kincs,
Az is lehet, hogy rég ismertétek egymást, úgy találkoztatok, de mindenképpen egy nagyon nagy dolog az életé, annak tartja. A gyermekre kérnék szépen még. Olyan, mint mondtam, ez egy nagyon új dolog volt neki, és olyan, mintha ez az érzés, amit te kiváltottál belőle, ez valahogy őt letaglózta volna. Megijedt tőle, nem akart vele szembenézni, annyira váratlan volt az ő számára, és annyira kezelhetetlennek érezte, hogy inkább úgy gondolja, hogy azt az ő életét akadályozta. Ezek az érzések, ezek az új dolgok, hogy az és ha belegondolok, például abba, hogy ő fejben kigondolja, mondjuk azt, hogy milyen az ő élete, és ebbe te valami teljesen új és friss dolgot belevittél, az valószínűleg nem illett az ő kigondolt életébe, és ettől összezavarodhatott, és jelenti ezt az ellenséglapja, hogy olyan váratlan dolgokkal találta szemben magát, érzésekkel, amelyeket nem bírt beilleszteni a meglévő életképébe. Jó, hát akkor megnézzük azt, hogy hogyan érez irántad, hogy érez-e még irántad, bár ez egészen úgy tűnik, hogy azért vannak itt érzések. Lássuk, hogy mit érez irántad. Ez a valaha szeretett személy, milyen érzései vannak veled, mit érez irántad. Mit érez irántad ez a személy? Fenekestől forgattad fel az életét, az egészet, olyan mély találkozásnak, ilyen lelki találkozásnak éli meg, mint amikor két lélek találkozik, és akik tudnak egymással beszélni, akik értik egymást, nagy magányába, vagyis ahogyan addig élt, vagy amikor ti találkoztatok, te egy reménysugár voltál, egy fénysugár, aki, mint mondom, teljesen megváltoztattad ezzel a fénysugaraddal az ő életét. De rákérdezünk az özvegy férfira, mit jelent itt, mit tudhatunk meg róla pluszban. Az özvegy férfi. Hát, úgy érzi továbbra is, hogy ez egy nagyon szerencsés találkozás volt, függetlenül attól, hogy lehet, hogy volt köztetek vita, vagy benne voltak a viták, de ettől függetlenül egy nagyon is szerencsésnek találkozásnak éli meg. Mit jelent itt a találkozás? A találkozás mit jelent itt? Aha. Az, hogy vége van köztetek, és a halálra kérnék szépen még.
Igen. Szóval, hogy jelenleg azt érzi, hogy a veled való találkozás az olyan volt, mint egy mély, mint a lelkek találkozása, és most, hogy nem vagytok együtt, ez eltűnt belőle az érzés, a szeretet, és lehet, hogy előhoztad benne az érzéseket, amik már akár korábban eltűntek. Mert itt a halálra is, ami kijött, az, hogy ő neki szembe kellett nézni bizonyos hazugságokkal, talán az élete hazugságaival. És ezek a hazugságok a te felbukkanásoddal, ezek hát nem megszűntek, de szembe kellett vele nézni. Bizonyosak, igen. Tehát néhány hazugság, miután kiderült az ő számára, hogy mi az, amit ő magának hazudott, vagy amit másoknak hazudott, akkor az sikerült is túllépnie rajta. Minden esetre sok olyan dologgal nézett szembe a te hatásodra, amit korábban nem úgy csinált, nem úgy tett. Tehát mindenképpen a veled kapcsolatos érzései között végtelen a hála van benne. Azt gondolja, azt érzi, hogy ez egy sors által irányított kapcsolódás volt, nagyon mély kapcsolódás, ami benne olyan húrokat pengetett meg, amit más még sosem. Tehát ez így nagyon jön ezekből a lapokból, hogy ti, vagyis, hogy te voltál az, aki neki elég nagy változást hoztál az életébe. Lássuk akkor azt, hogy mit akar tőled, akar-e tőled valamit, akar-e veled újra együtt lenni, akar-e hozzád újra kapcsolódni. Lássuk akkor, hogy a következő 1-2 hétben fog-e, és mit fog az irányodba tenni ez a valaha szeretett személy. Tehát a következő 1-2 hétben fog-e az irányodba valamit tenni ez a személy, fog-e tenni feléd valamit. Hát nagyon fog rád vágyni, ez biztos. Nagyon vágyik arra, hogy legyen köztetek kapcsolat, nagyon vágyik arra, hogy találkozzatok, viszont ezek a találkozás, vagy ezek a vágyai, inkább így mondom, ezek időnként eltűnnek, és akkor hát olyan, mintha olyankor hát eléggé csúnyán beszélne magával, hogy oly, milyen vagy te, akár kicsoda, hogy hogyan gondolhatsz rá, hogy már vége van, meg minek foglalkozol vele, de ezt érzem kisebb hányadban, és többnyire az életének a nagy részében az utánad való vágyakozás tölti ki, és csak nagyon borús pillanataiban szídja saját magát. De lássuk, hogy mit jelent itt a találkozás. Lesz-e tényleges találkozás? Kapunk rá választ. Találkozásra kérek még plusz információt. Így ránézésre azt mondom, hogy nem. Nem nagyon van esélye annak, hogy konkrétan találkozzatok.
Bár egyes esetekben lehetséges, de így többségben nem. És a vágyra is kérnék szépen, hogy mit csinál a vágyaival. Hát lehet, hogy beszél néhány esetben, aki nézi, néhány személynél, lehetséges, hogy lesz köztetek kommunikáció, akár írásos inkább, tehát, hogy interneten vagy telefonon lévő kommunikáció, amikor mondjuk esetleg a múltról tudtok beszélgetni, a szép részéről a múltról, és itt nem a veszekedést érzem, hanem azt, hogy arról a múltról, ami jó volt együtt. Hát ennyit az, amit jelenleg el tudok erről az exről mondani, erről a valaha szeretett személyről. Talán számotokra segítség volt. Köszönöm, hogyha itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm, ha lájkolsz és feliratkozol, és megírod, hogy mit gondolsz. És mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!